Én úgy gondolom, és hát a magam nevében tudok beszélni, hogy megnehezítettük magunknak ezt a találkozót. De magam szerintem 4-5-6 ürezicát hagytam ki. Úgy gondolom, hogy azért lett ilyen szoros a vége. Sikerült a megbeszélt védekezést úgy gondolom, hogy erre közze így véghez vinni. Szerintem csapatként játszottunk, járt a labda. Úgy gondolom, hogy a külső dobás az annyira nem ment a mostani találkozón, de úgy gondolom, hogy a kitartásnak és a harcosságnak köszönhetően megnyertük ezt a találkozót. Meg szeretnénk nyerni a találkozót, de viszont Guszti bácsinak igaza volt a múltkori nyilatkozatából. Igaz, kihagytam azt a dobást. És nagyon rosszul aludtam az elmúlt két éjszaka, de úgy gondolom, hogy ez a győzelem kompenzálja az ilyenbeli vereséget. És ennek köszönhetően most hazamegyek, és nagyon jól fogom magam aludni a következő mérkőzésre. Hát sajnos a cserék ott nem tettek igazán jót annak a homogén munkának, ami bent folyt. Egy kicsit többet vártam a belső pontelőtől, azok alapján, amit a múltkor teljesítettünk, illetve fiatal poszton is egy kicsit befáradtunk, úgy gondolom. És azt nem sikerült megtalálnom, hogy ki és mikor legyen úgy a pályán, hogy frissek legyenek. Lehet, hogy valakit túl sokáig hagytunk fönn, és ez az egész úgy megbosszulta magát. Azt hittem, hogy úgy automatikusabban, könnyebben mennek majd a cserék, és úgy mindannyian átérzik annak a jelentőségét, hogy most a pályán hozzátehetnek ehhez a győzelemhez. Én ezt igazán természetesen most hülyeséget fogok mondani, de győzelemnek élem meg, mert nagyon jó dolgokat csináltunk, és ha nem lett volna az a pár perc, akkor ugye pár támadás igazán, amikor olyan kihagyás volt, hogy játszották a vezetést és fölénk nőttek, akkor ez a meccs ez a zsebünkben lenne. Azért érzem győztesnek, mert ez nekem azt mutatja, hogy képesek vagyunk arra, hogy két meccset nyerjünk. Nekünk kell gyorsabban regenerálódni, bízom benne, hogy sikerülni fog. Ugye a szerdai mérkőzés az mindenképpen sorsdöntő lesz, tehát nem szabad elkiabálni semmit, nem jövendő mondó vagyok, de nagyon-nagyon-nagyon bízom benne, hogy sikerül megújulni egy kicsit, és azt a fő hibát, amit az utolsó 5 percben elkövetünk a védekezésben, azt elegendő idő lesz majd begyakorolni.